Látom, nem tudsz veszíteni. Az ember gyártotta és az istenük erejével megáldott töltényekből már kifogytál. Szívós fazon vagy! Mester! Kisasszony! Mester, itt van! Tűnj el innen, kisasszony! 13. parancs. A pokol tüze. Tested összes csepp vérét ebben az elátkozott toronyban hullajthatod el. Mocskos, penészes kis varázslatok. Pont hozzád illenek. Mester! Csudek kabugyraiba küldelek. Ott nyalhatod a sátán seggét, inkognita! Siess! Rögtön odaérünk, Integra kisasszony. Helsing pilótája, figyelem! Azonnal forduljon meg és kövesse a parancsainkat! Ha ellenk... Tudtam, hogy szükség lett volna oldalsó rakétákra. Majd felülvizsgálom a költségvetést. Kisasszony, hallgatnod kellett volna a mestered szavára. Szerász. Még ne! Hiába szürcsölöd oszladozó mestered vérét. Vágyad, hogy te is Nosferatu légy, nem teljesülhet többé. Ó, te rohadék! Hamarosan a te véred is elfolyik mind az utolsó cseppig, de nincs mitől félned, hiszen már úgyis rég halott vagy. Menekülj innen, Szerász Victoria. Elég volt, Walter. Ha téged is elveszítelek. A protestáns lovagrend parancsait teljesítenünk kell, még ha az életünk is a tét, Integra kisasszony.
Kérem, csak még egy kevés ideig tartson ki. Nadzaz. Te vagy az. A gondom, nótem mindenre. Mit próbálsz megidézni? Mit hívsz elő a pokolból? Rutger Settet! Kígyó istent, megidézted Londonba? Romlásba döntök mindent. E célból jöttem a világra. Ne gondold, hogy az átkozott kis varázslataiddal bármit is elérhetsz nálam. Szett a testembe költözik, én pedig összekötöm a pokollal ezt az átkozott várost. Általatok leszek még erősebb kis lovagrendi szűzen. Vérszomjas, hataloméhez szörnyetek vagy. Örökös kárhozat vár rád a pokolban. Az remekül hangzik. Egész lényedet beolvasztom a saját testembe. Miután meggyaláztalak, felfallak, és semmi sem marad belőled. A-típusú helyzet. A Cromwelli erőkorlátozó rendszer első szinten való feloldását én, a Helsing vezetője jóvá hagyom. A te kis szolgád már rég a sírba szállt. Mondj le nyugodtan az életedről, Integra. Sikíts hangosan! Most már tudom, milyen édes a vér, amely az ereidben lüktet. Fogadd el az engedélyemet! Alucard! Alucard! Első szintjének feloldása. Korlátozás vége. Az engedélyt vettem.
mester! Ma éjjel is gyönyörű a hold. A töménytelen vér, mely itt a torony elátkozott falai közt hullott, lám új életre keltett. Mondd, hogy küldhetném a lelked az örökké való szenvedés purgatóriumába? Szed, kígyó isten, ki a testemben lakozol! Kérlek, égesd el a pokol tüzén e teremtményt! Szörnyek. Pont megfelelő célpont a számomra. Alucard, a halhatatlan. Csak ennyit tudsz? Felélesztetted a pokol egy kitikkadt istenét, majd hagytad beleköltözni a testedbe, és mégsem vagy erősebb. Csak ennyire futja! Megalázlak és felfallak téged is! Részévé válsz a testemnek és szolgálhatsz a kígyóistennek! Akinek csak a szája nagy. Ám az én oldalamon egy örökkévaló Isten áll, nincs rá mód, hogy engem legyőz. Örök szenvedés! Annál kevesebbel nem is érném be! Szóval a szenvedés számodra gyönyör, micsoda hányadék ízlés, de hozzád tökéletesen illik. Hadd küldjelek oda, ahol a hőn áhított szenvedés vár. Nehogy elvedd tőlem ezt az örömet! Na, mi lesz már? Gyerünk, mutass még valamit! Gyerünk! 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 Gyerünk!
Amikor az ősidők kezdetén Alucard a vámpír még nem létezett. Elevenítsük fel azt a kort! Élő hold Alucard, pusztulj innét! Törött fegyverrel mégis kire akarsz lőni? Mi a fenére készülsz? Mondd csak, ki a fene vagy? Integra, kedves gazdám, mi a parancsod? Tied a választás. Quite